Popeye a tengerész. Magyar hangok. Vizi György, Kofler Gizi, Farabó András. A nagy Szindbád. Hajózási múzeum. Gyerekek, ha ti is tengerészek akartok lenni, mint a másikátok, akkor bizony sokat kell tanulni. Először is éve az a híres hajó, ami nélkül George Washington nem tudott volna átkelni a Delaware folyón. Gyertek, srácok, ezt nem szabad! Noé és bárkája. Látjátok, ezt pedig Noé, a világ legelső tengerésze. Ráadásul az első útján. Csúdan egy időt fogtak ki 40 napig zuhogott. Csak tűz esetén. Hé, srácok, a végén még kihajítanak minket. Ez pedig itt egy hatalmas tengerész szobra. Szimbádé, a világ legnagyobb tengerészé. Tehát Popeye bácsi, nem azt mondtad, hogy te voltál a világ legnagyobb tengerésze? Mert így is van. Egyszer találkoztam Szimbáddal és kivertem belőle ezt a címet. Mesélj! Róla nekünk, Popeye bácsi! Szóval, Szimbád akkoriban egy szigeten lakott a csendes óceánon. Nagyon-nagyon messze. Szimbád szigete. Belépni tilos. Sűjjezd el a hajót, aztán hozd ide a lányt! Belépni tilos. Ki itt belépsz, hagy fel minden reménnyel. Szindbád. Hát, aki nem kockáztat, nem is nyerhet. Én mindig ezt mondom. Hogy ez itt nem a szerelmesek barlangja, az egyszer volt tuti biztos. Milyen embertelen dolog látszra kötni a kis cicákat? Segítség! Popeye! De hisz ez Oliva! Elég! A játszmának vége! Oh, Popeye! Kötekezz, te sirályok királya! Haver, üld be a trikódat!
kapott egy apat kis makarcs. Hey, tegyél le, te óriás grisztaszaggató! Popeye! Gyere vissza! Mi vagy itt, Popeye? A vasúrod nálalva! Mi? Már-már komolyan! Szabaduljátok meg tőle! Egyet neked, ez meg a tied! Tetted a fejeidet! Ilyet. Hadd fejezzem be, gyerekek! Az egyetlen és utolsó spelóthoz zervem ott gurult egész a szakadék szélig, de akkor... Hop-hop-hop. Vagyok én a világ legnagyobb tengerésze. Popeye, a világ legnagyobb tengerésze.